Üdvözöllek! A livedirector.com weboldal használati videóját látod pár percben. Ez egy ingyenes életmódszervező weboldal. Biztos te is tettél már fogadalmat, hogy holnaptól vagy hétfőtől, esetleg január 1-től valamit másképp fogsz csinálni, mint eddig, vagy csak valami új tevékenységet akarsz elkezdeni. Például holnaptól futni fogok, elkezdek nyelvet tanulni, kevesebb csokoládét eszem, holnaptól tényleg leteszem a cigarettát, fel fogom hívni az ügyfeleimet, és nem kiabálok többet a gyerekeimmel, és még sorolhatnám. Ha neked is ismerős ezek közül egy-két fogadalom, akkor biztos tudod, hogy a kezdeti lelkesedés sokszor idővel alábbhagy, és végül jön a következő mondat. Most nem, de majd később újra elkezdem, és sikerülni fog. Nézd végig ezt a pár perces videót, regisztrálj és tegyél elhatározásokat. Ezek az elhatározások beépülnek az életedbe, és eléred a céljaidat. Irányítsd te az életedet, ebben segít a Live Director. Akkor csapjunk is a közepébe. Nyomd meg a regisztráló gombot, pár adat kitöltésével már létre is hoztad a saját személyes Live Director fiókodat. Biztosítalak afelől, hogy a program biztonságos, és csak te láthatod a saját fiókod tartalmát. Töltsd ki a személyes adataidat, ha szeretnéd, hogy a program a beceneveden szólítson, vagy blog hozzászólásodnál ez látszódjon, kérlek azt is írd be. Figyelem! Jelszónak olyat válasz, ami betűkből és számokból áll, és legalább 6 karakter legyen. Örömmel vesszük, ha segíted a munkánkat, és beírod, hogy honnan hallottál rólunk, vagy ki ajánlotta az oldalunkat. A felhasználói feltételeket olvasd el, és azt követően pipáld ki. A regisztráló gombra kattintva megismerhetsz egy forradalmian új és hatékony módszert, hogy elhatározásaid mostantól rutinszerű szokásaiddá váljanak. El is készült a saját fiókod. Az e-mail címedre kapsz egy levelet, ahol aktiválni tudod a fiókodat. Most ki fogjuk alakítani a te saját elhatározásaidat, ezzel elérhetőbbé teszed a céljaidat. Fontos tudnod, hogy a hosszú távon fenntartható, harmonikus élethez egyensúlyban kell lenniük a különböző életterületeidnek, mint például az egészség, család, munka, kikapcsolódás és a fejlődés. 5 fontos szabály van, amikor elhatározást teszünk életünk változtatására. 1. Főként tevékenységet fogalmazz meg. 2. Tedd kézenfekvővé az elhatározást. 3. Nézd meg, hogy lehet-e párhuzamosan más tevékenységgel együtt végezni, így jobban ki tudod használni az idődet. 4. Hetente ellenőrizd a haladást. 5. Változtass a megfogalmazáson, ha szükségét érzed. Nézzünk egy egyszerű példát az egészségen belül, például a mozgásra. Keressük azt, hogy lift, és elhatározzuk azt, hogy mostantól lift helyett lépcsőn fogunk közlekedni. Talált is a rendszer egy elhatározás mintát, amelyet meg tudunk nézni, hogy szimpatikus-e számunkra, a hetek be vannak pipálva. Hogyha ezt elmentjük, akkor ez egyből bekerült a Live Director fiókunkba. Nézzünk egy másik példát, mondjuk a családra. Az elhatározás mintákban keresünk olyat, ami számunkra szimpatikus, és szeretnénk megfogadni, mondjuk a kommunikáció. A kezdődő konfliktusokat azonnal megbeszélem, és így sorolhatnám. Ezt is szimpatikus nekünk, elmentjük. Tegyünk egy elhatározás munka kategóriájában, például, hogy mindent egyből felírok. Átvesszük ezt az elhatározás mintát a saját fiókunkba, és már át is vettük az elhatározás mintát. El is készültünk az elhatározásaink összeállításával. Vasárnaponként értesítést küld a Live Director, amelyben kiértékelheted az előrehaladásodat. Az oldal aljára görgetve tudod véglegesíteni az értékelést. Értékelésed után további hasznos információkat találsz a blog bejegyzéseknél.